reservoir of transcendental qualities. You have killed my father, Hiranyakashipu, and saved me from his sword. He had said very angrily, if there is any supreme controller other than me, let him save you. I shall now sever your head from your body. Therefore, I think that both in saving me and in killing him, you have acted just to prove true the words of your devotee. There is no other cause. Prabhupada's purport. In Bhagavad Gita 9:29, the Lord says, Samoham sarvabhuteshu na me dveshosti napya ye bhajanti tumam bhaktya mayi teteshu chapyaham. The Supreme Personality of Godhead is undoubtedly equal to everyone. He has no friend and no enemy, but as one desires benefits from the Lord is very pleased to award them. The lower and higher positions of different living entities are due to their desires, for the Lord, being equal to all, fulfills everyone's desires. The killing of Hiranyakashipu and saving of Prahlad Maharaj also strictly followed this law of the Supreme Controller's activities. When Prahlad's mother, Hiranyakashipu's wife, Kayadu, was under the protection of Narada, she prayed for the protection of her son from the enemy, and Narada Muni gave assurance that Prahlad Maharaj would always be saved from the enemy's hands. Thus, when Hiranyakashipu was going to kill Prahlad Maharaj, the Lord saved Prahlad to fulfill his promise in Bhagavad Gita, Kontaya pratijanihi name bhakta pranashyati, and to prove true the words of Narada. The Lord can fulfill many purposes through one action. Thus, the killing of Hiranyakashipu and the saving of Prahlad were enacted simultaneously to prove the truthfulness of the Lord's devotee and the fidelity of the Lord himself to his own purpose. The Lord acts only to satisfy the desires of his devotees, otherwise he has nothing to do. As confirmed in the Vedic language, Natasya karyam karanam cha vidyate. The Lord has nothing to do personally, for everything is done through his different potencies. Parasya shakti vividhaiva shruyate. The Lord has multifarious energies through which everything is done. Thus, when he personally does something, it is only to satisfy his devotee. The Lord is known as Bhakta Vatsala because he very much favors his devoted servant. Uram, ó transzcendentális tulajdonságok határtalan tárháza, megölted apámat, Hiranyakasiput, s megmentettél kardjától. Áldász haragjában Hiranyakasipu azt mondta, ha létezik rajtam kívül egy legfelsőbb irányító, akkor mentsen meg téged, most a fejedet veszem. Úgy hiszem hát, hogy amikor megmentettél engem is megölted őt, azért cselekedtél így, hogy baktád szavait igazold. Tettednek semmi más oka nincs. Magyarázat. A Bhagavad Gítában 9.29 az Úr így szól. Samóham szarva bhutéshu namé dvésjó sztina priyaha. Jé bhajanti tumám bhaktya mai tétéshu csápjaham. Az Istenség legfelsőbb személyisége kétségtelenül mindenkivel egyformán bánik. Nincsen barátja és ellensége, amikor azonban áldásokat kívánunk az Úrtól, örömmel megadja azokat. A különböző élőlények alacsonyabb vagy magasabb rendű helyzete saját vágyai következménye, mert az Úr, amiatt, hogy mindenkivel szemben egyenlő, mindenkinek a vágyát teljesíti. Hiranyakasipu elpusztítása és Prahlad Maharaj megvédelmezése szintén szigorúan a legfelsőbb irányító cselekedeteinek a törvény alapján történt. Amikor Prahlad anyját, Hiranyakasipu feleségét, Kayadut Nárada védelmezte, Kayadu azért imádkozott, hogy fia megmenekülhessen az ellenség kezétől, és Nárada Muni biztosította őt, hogy Prahlad Maharajnak sosem esett bántódása. Amikor aztán Hiranyakasipu meg akarta ölni Prahlad Maharaját, az Úr megmentette őt, hogy teljesítse a Bhagavad Gítában tett ígéretét. Kaunteya pratijanihi namé bhakta pranasyati, és hogy igazolja Nárada szavait. Az Úr egyetlen tettén keresztül sok célt képes elérni. Hiranyakasipu elpusztítása és Prahlad Maharaj megmentése egyidejűleg történt annak bizonyítására, hogy az Úr baktájának szavai mindig igazak, valamint, hogy maga az Úr hűségesen kitart saját elhatározása mellett. Az Úr egyedül azért tesz mindent, hogy teljesítse baktái vágyait. Másként semmit sem kell tennie.
A védák megerősítik. Natasya káryam karanam csavidjaté. Az Úrnak személy szerint semmi dolga, mert minden különféle energiáin keresztül történik. Parászja saktir vividajva srújaté. Számtalan energiája van, és ezeken keresztül hajt végre mindent. Amikor személyesen tesz valamit, az csak azért teszi, hogy elégedetté tegye baktáját. Az Urat azért nevezik Bakta Vatszalának, mert nagyon kegyes, odaadó szolgájához. So, in 1973, there was a court case brought against the Boston Temple. 1973-ban volt egy tárgyalás a bostoni templom ellen. One young girl had come to the temple, and she was given residence in the temple, but she later left the temple, and her and her mother were suing the temple because Krishna conscious, the temple had ruined her life. Szóval volt egy fiatal lány, aki beköltözött a bostoni templomban abban az időben, aztán később kiköltözött, és amikor kiköltözött, akkor az anyukájával együtt beperelték a templomot, arra hivatkozva, hogy a Krishna tudat tönkretette az életét. Én is ott voltam abban az időben, ismertem őket. Ismertem a személyt. Nṛsimha Svāmī was also there, and he often tells the story. I thought I kind of liked it, so I hope you don't mind if I repeat it. Szóval Nṛsimha Maharaj is ott volt, és hát nekem úgy valamennyire tetszik ez a történet, ezért gondoltam, hogy nem bánjátok, hogy elismétlem. So it was quite a big court case. It was one of the bigger court cases in America. There was more than one, but this one was the only one in Boston. And she had Prabhupada. Srila Prabhupada was also designated as a defendant, and the temple. So they were suing the temple for millions of dollars. Ez egy elég nagy bírósági ügy volt, egy elég komoly tárgyalás. Úgy volt több is ilyen Amerikában. Bostonban ez volt az egyik. Egy ilyen ügy volt, de ez egy nagy ügy volt. És hát Prabhupádot és a templomot is perelték, és több millió dollárt akartak kérni. And the temple was brought into court, and in the court case, Nṛsimha Svāmī was brought in as a witness because he was the leader of the temple at the time of the court case. És akkor ilyen módon a bíróság elé vitték a templomot, és Nṛsimha Maharajot is meghallgatták tanúként, mert abban az időben ő volt a bostoni templomnak a vezetője. And the prosecuting attorney put Nṛsimha Svāmī on the stand, and there was a jury there that was listening to the testimonies. És akkor az ügyvéd, ugye a lánynak az ügyvédje, akkor felhívta Nṛsimha Svāmī Maharajot a tanúk padjára, és akkor ott volt a tárgyaló teremben a zsűri, ugye akkor ott ülnek emberek, akik hallgatják ezeket a beszámolókat, vagy tanúvallomásokat. And the prosecuting attorney took out a nice big photo of Lord Nrsimhadev. És akkor a lánynak az ügyvédje akkor elkezdett beszélni, és egy nagy képet hozott be az Úr Nrsimhadevről. And he showed it to the jury. Megmutatta a zsűri tagjainak. This photo is on their altar. Szóval az esküdtszéknek a tagjainak megmutatta ezt a képet, és mondta, hogy ez a személy ott van ezeknek a krisnásoknak az oltárán. And Nṛsimha Svāmī was on the stand, and the attorney was asking him, "Now, who is this personality?" És akkor Nṛsimha Maharaj ott volt a tanúknak a padján, és akkor
az ügyvéd kérdezgette, hogy akkor ki ez a személy? And Nṛsimha Swāmī had been advised he had to just answer the questions truthfully and don't add extra comments. És Nṛsimha Maharaj azt a tanácsot kapta, hogy csak őszintén válaszoljon a kérdésekre, és ne fűzzön hozzá további magyarázatokat. He said, that's Lord Nṛsimha. És ezt mondta, hogy hát ezen a képen nem más látható, mint az Úr Nṛsimhadev. And the attorney said, well, and who is that on the lap of Lord Nṛsimha? És akkor az ügyvéd megkérdezte, hogy ki ül az ölében ennek a Nṛsimhadevnek. He said, that's the father of Prahlāda Maharaj, who is the father of Prahlāda Maharaj, and he's being killed by Lord Nṛsimha. És akkor hát ott az ölében van Prahlāda Maharajnak az apukája, akit éppen megölt Nṛsimhadev. And then the attorney says, and who is the boy standing next to Lord Nṛsimha? És akkor kérdezte az ügyvéd, hogy és ki az a kisfiú, aki ott áll Nṛsimhadev mellett? And Nṛsimha Swāmī said, that's Prahlāda Maharaj. És Nṛsimha Svāmī Maharaj mondta, hogy hát ez nem más, mint Prahlāda Maharaj. And the lawyer said, well, why is he smiling? És kérdezte az ügyvéd, hogy miért is mosolyog? And in this way, the attorney was trying to persuade the jury that the purpose of ISKCON, the objective of ISKCON was to kill your parents, as Prahlāda was, and be happy by watching your parents. És az ügyvéd arról próbálta meggyőzni az esküdtszéknek a tagjait, hogy az egész ISKCON-nak a célja meggyőzni embereket arról, hogy öljék meg a szüleiket, és ennek még örüljenek is. So, this is the idea of the non-devotee. Ez egy abaktának az elképzelése. They could never understand that God could, first of all, that God could have assumed the form of a half man and half lion. Ugye sosem tudják felfogni, vagy sosem tudnák megérteni, hogy Isten elfogadja egy félig ember, félig oroszlán testnek a formáját. And that he could put the father of his devotee on his lap and use his intestines as a garland. És ugye a baktájának az apját ugye az ölébe fekteti, és akkor a beleit virágfüzérként használja. So the idea is that to understand the pastimes, to actually understand the pastimes of the Lord requires devotional service. Annak érdekében, hogy meg tudjuk érteni az Úrnak a kefteléseit, ahhoz odaadó szolgálatra van szükség. And that's what Prahlāda is saying here in this verse. És Prahlāda erről beszél ebben a versben. Therefore I think that both in saving me and in killing him, you have acted just to prove true the words of your devotee. There is no other cause. Úgy hiszem hát, hogy amikor megmentettél engem és megölted őt, azért cselekedtél így, hogy baktáid szavait igazold, tettednek semmi más oka nincs. As we know in the Vedas, it's stated that Krishna has nothing to do. Ugye a Védákból tudjuk, hogy Krishnának igazából nincsen semmi dolga. He has no duties to perform. Nincsenek kötelességei, amiket el kell végeznie. If we say, today I'm not going to do any duties, and I'm not going to do any more duties anymore, then we'll suffer some reaction. Hogyha valaki kitalálja, hogy ma nem végzem a kötelességeimet, vagy innentől kezdve nem fogom végezni a kötelességeimet, akkor annak van visszahatása. But Krishna can not do anything and there'll be no reaction. De Krishna megteheti azt, hogy nem csinál semmit, és ennek semmilyen visszahatása sincs. He has nothing he has to do. So then the question is, then what does he do? Szóval neki nincs semmi, amit kell csinálnia, tehát felmerül a kérdés, hogy akkor mit csinál. And the answer is given here. You have acted just to prove true the words of your devotee. És a magyarázat az itt van, hogy igazából csak azért cselekedtél így, hogy baktád szavait igazold. That Krishna gets pleasure
from pleasing his devotees. Krishna abból merít elégedettséget, hogyha a baktáitnak örömet tud okozni. That's what Krishna does. He does things. He does what gives him pleasure, but what gives him pleasure? Szóval Krishna olyan dolgot csinál, ami örömet okoz neki, de mi az, ami neki örömet okoz? What gives him pleasure is protecting his devotees. Ami örömet okoz neki, az amikor meg tudja védeni a baktáit. And so as I've heard a lot of lectures on this verse, in this particular verse, and Sok leckét meghallgattam konkrétan erről a versről. That the Lord, it's just like in the example of Bhishma Dev, when Bhishma Dev vowed to kill the Pandavas, and if he didn't kill the Pandavas, then the Lord would have to break his promise. Szóval ugye ott volt például Bhishma Devnek az esete, aki fogadalmat tett arra, hogy megöli a pándavákat, és akkor ahhoz, hogy ugye ezt megakadályozza, akkor az úrnak meg kellett törni a saját fogadalmát. The Lord, even though he had to break his own vow, he would not break the vows of his devotees. Szóval, hogyha még más fogadalmát meg is kell szegni, azt a fogadalmát, hogy megvédi a baktáit, ezt sosem fogja megszegni. Narada Muni had told Kayadu. Kayadu was the mother of Prahlad, and Kayadu had been taken by Narada Muni to his ashram, and she had been instructed in devotional service. Kayadu, ő volt Prahlad Maharajnak az anyukája, és Narada Muni elvitte őt az ashramjába, és az odaadó szolgálatról tanította őt. And Kayadu prayed to Narada Muni that her son be protected. És Kayadu imádkozott Narada Munihoz azért, hogy a fia meg legyen védve. And Narada Muni promised he would protect Prahlad. És Narada Muni ígéretet tett arra, hogy megvédelmezi Prahládot. So that is why Prahlad has said, you have acted just to prove true the words of your devotee. És ezért mondja Prahlad, hogy csak azért cselekedtél így, hogy baktát szavait igazold. Actually, Prahlad, Kayadu, when Hiranyakashipu went to perform austerities, the demigods attacked his palace. Amikor Hiranyakashipu elment lemondásokat végezni, akkor a félistenek megtámadták a palotáját. And Indra and the other demigods, they were keen on kidnapping Kayadu, and when her child was born, they could kill the child, and therefore the seed of Hiranyakashipu would be destroyed. Indra és más félistenek nagyon rajta voltak azon, hogy akkor elrabolják Kayadut, és amikor megszületik Hiranyakashipunak a gyermeke, akkor el akarták pusztítani annak érdekében, hogy Hiranyakashipu magja el legyen pusztítva. So in this way, Narada Muni came. He came and he told the demigods that this child cannot be killed. He is a great devotee of the Lord. És akkor jött Narada Muni, és mondta a félisteneknek, hogy ezt a fiút nem lehet megölni, mert ez a fiú az úrnak a nagy baktája. And Narada Muni's words were proven when the Lord came and killed Hiranyakashipu. És Narada Muni szavai igazoltá váltak, amikor az úr eljött annak érdekében, hogy megvédje Prahlad Maharajot. And Hiranyakashipu, he was of demoniac mentality, obviously, and he wanted to become immortal so that he could enjoy the material world forever. Hiranyakashipu nyilvánvalóan materialista tudattal rendelkezett, és halhatatlanná szeretett volna válni, hogy örökké tudja élvezni az anyagi világot.
This is his mentality. Ez volt az ő mentalitása. So, as far as the theme of my lecture is that the Lord never will fail to protect his devotee. Ugye a leckémnek ez a témája, hogy az Úr sosem fogja elmulasztani azt, hogy megvédje a baktáját. And there's another nice story about Prahlad and Nṛsimha Caturdaśī. Van egy másik nagyon szép történet Prahládról és Nṛsimha Caturdaśīról. I'm not sure if you've heard the story or not, but it's from the Puranas. Nem tudom, hogy hallottátok-e már ezt a történetet, a Puránákból származik. And it's regarding Prahlad's previous birth. He was the son of a Brahmin in his previous birth. Ez Prahládnak az előző életével kapcsolatos ez a történet. Ő egy brámanának volt a fia előző életében. His name was Vasudeva Sharma. Vasudeva Sharmának hívták ezt a brámanát. And his father's name was Vasu Sharma. His father's name was Vasu Sharma. Vasu Sharma, tehát Prahlád Maharajnak volt a Vasudeva Sharma, és a Vasu Sharma volt az apukájának a neve előző életében. And Vasu Sharma had 5 sons actually, and Vasudeva Sharma was the oldest one. Vasu Sharmának 5 gyermeke volt, és Vasudeva Sharma volt a legidősebb közülük. And his 4 sons, his 5 sons, of the 5, 4 of them were very pious, but the eldest son, Vasudeva Sharma, fell into bad association. És a gyermekei közül Vasu Sharmának 4 nagyon jámbor volt, de a legidősebb gyermeke, Vasudeva Sharma, akkor rossz társaságba keveredett. And he was associating with prostitutes, and he became degraded. Prostituáltakkal társult, és lealacsonyodott. And one day, the prostitute and Vasudeva Sharma got into an argument. És egy nap Vasudeva Sharma és a prostituált elkezdtek egymással vitatkozni. And it was a big argument. És egy hosszú veszekedés vette kezdetét. It lasted all day long. Egész nap veszekedtek. And all night long. És egész éjszaka veszekedtek. They had no time to eat. Nem is ettek. No time to sleep. Nem volt idejük pihenni se, aludni se. Just fought for all day and night. Egész nappal és egész éjszaka vitatkoztak, veszekedtek. So, by some great fortune, this day was Nṛsimha Caturdaśī. És szerencséjükre ez a nap nem volt más, mint Nṛsimha Caturdaśī napja. And so, because they had fasted and not slept on Nṛsimha Caturdaśī, mivel böjtöltek és nem aludtak Nṛsimha Caturdaśī napján, they were given, in their next life, Vasudeva Sharma was born as Prahlad. És akkor azt az áldást kapta a következő életében Vasudeva Sharma, hogy Prahládként született meg. And the prostitute was born in the heavenly planets, and she became a devotee, and later went back to Godhead. A prostituált pedig megszületett a mennyei bolygókon, bakta lett belőle, és később visszament Istenhez. But because of his degradation, Prahlad had to take. That's why Prahlad was born in the family of demons, because of this degradation. De ugye a lealacsonyodás miatt akkor Prahládnak a következő életében démonok családjában kellett megszületnie. So this is interesting because it shows the benefits of observing Nṛsimha Caturdaśī. Ez azért is érdekes ez a történet, mert bemutatja Nṛsimha Caturdaśī alkalmának a kedvezőségeit. And also we know from Bhagavad Gita. És ezt pedig a Bhagavad Gítából ismerjük, vagy tudjuk. Text chapter 2, text 40. A második fejezet 40. verséből.
Neha Bikramanasosti, Pratyivayo Navidyate, Swapama Pyasya Dhamasya, Trayate Mahato Bayat. That there's no loss or any diminution from engaging in devotional service. Ebben a törekvésben nincsen veszteség vagy hanyatlás, tehát az odaadó szolgálat esetében nincsen veszteség vagy hanyatlás. Whatever advancement one makes in devotional service is never lost. Bármilyen fejlődést érjen is el az ember az odaadó szolgálat végzésében, az sosem veszik el. And Prabhupada would also always inspire the devotees by telling them that they should know that they have come to Krishna consciousness because of previous births they were engaged in Krishna consciousness, but they didn't reach perfection. És Srila Prabhupád azzal bátorította, vagy lelkesítette a baktákat, hogy mondta nekik, hogy azért jöttek a Krishna tudatba, mert előző életükben már gyakorolták a Krishna tudatot, csak még nem érték el a tökéletességet. And that now, in this lifetime, we should strive for perfection. És most ebben az életünkben pedig törekednünk kell a tökéletesség elérésére. We don't have to take birth again. Hogy ne kelljen újra megszületnünk. And there's another verse, a verse that Prabhupada quotes often. És van egy másik vers, amit Prabhupád rendszeresen idéz. From the Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatamból. 1.5.17. Tyaktva swadharmam sharanam bhujam hare. Bhajan apagvo tapatet tato yadi. Yatva kvava badram abuddha mushikim kvata apto bhajatam swadharmata. And that's the verse that Narada Muni spoke, saying that what does somebody gain if he gains the whole world, but he doesn't try for devotional service? És ez a vers pedig Narada Muni szájából hangzik el, aki azt mondja, hogy mit ér az ember akkor, hogyha ha meghódítja az egész világot, de nem végez odaadó szolgálatot. Prabhupada said, what profiteth a man if he gain the whole world, but lose his eternal soul? És ezt Prabhupád mondja, hogy mit ér el az az ember, aki megszerzi az egész világot, de közben elveszíti a lelkét. Prabhupada would say, these people, the materialists, what do they gain by becoming, gaining all these material profits or gaining fame? What do they actually gain? And Prabhupada would always say, they don't gain anything. The gain is nothing. Prabhupád mondta ezt rendszeresen, mert fölmerült a kérdés, hogy mit nyernek el azok a materialisták, vagy mit érnek el az életben, akik nagy vagyonokat gyűjtenek össze, vagy nagy hírnévre tesznek szert, és Prabhupád mondta, hogy ez a fajta eredmény, ez igazából semmi. Ők semmit nem érnek el az életben. So, after Prahlad after the Lord appeared and killed Hiranyakashipu, of course we all know that the Lord appeared to fulfill Lord Brahma's word and Narada's word and Prahlad's word. Szóval amikor az Úr megjelent, hogy elpusztítsa Hiranyakasiput, akkor mindannyian tudjuk, hogy akkor az Úr Brahma, az Úr Nárada és Prahlad Maharaj szavainak igazolására jelent meg. Beteljesítésére jelent meg. Actually, it's explained, Prabhupada explained in one lecture that when Hiranyakashipu asked Prahlad, is your God in this pillar? Ez Prabhupád magyarázza egy leckéjén, hogy amikor Hiranyakashipu feltette a kérdést Prahládnak, hogy ebben az oszlopban ott van a te urad. And Prahlad looked at the pillar. És amikor Prahlad ránézett arra az oszlopra, and he saw Lord Nrsimhadev, and Lord Nrsimhadev winked at him. És amikor ránézett az oszlopra, akkor látta az Úr Nrsimhadévet, aki rákacsintott. And he said, yes, Lord Nrsimhadev is in that pillar. És akkor mondta, hogy igen, Nrsimhadév ott van abban az oszlopban.
But we know that the Lord will always fulfill the words of his devotees and please his devotees. But what is the position of Prahlad Maharaj? And that's being exhibited here in this chapter when he prays to the Lord. Tudjuk azt, hogy az Úr mindig megvédelmezi a baktáját, és mindig szeretne örömet okozni a baktáinak, de hogy mi Prahlad Maharajnak a helyzete, azt ebben a fejezetben tudjuk megtalálni. He's not saying here, I have, you came to save me. Ugye itt nem azt mondja Prahlad Maharaj, hogy hát eljöttél, hogy megmentsél engem. No, he says, I think that in both saving me and in killing him, you have acted just to prove true the words of your devotee. There is no other cause. Ugye itt azt mondja, hogy úgy hiszem hát, hogy amikor megmentettél engem, és megölted őt, azért cselekedtél így, hogy baktáid szavait igazold. Tettednek semmi más oka nincs. Prahlad considered himself a demon, and his reaction upon being saved by Lord Nrsimhadev was, just please don't let me. Lord Nrsimhadev tried to benedict Prahlad after Prahlad made these prayers. Ugye, miután Prahlad Maharaj elmondta ezeket az imáit, az Úr Nrsimhadev próbálta őt megjutalmazni. He wanted to benedict Prahlad, but Prahlad's reaction was, I don't want any material benediction because I'm a demon. I come from a demoniac family and I'm inclined to sense gratification. És akkor mondta, hogy hát igazából nem akarok semmit, mert valójában én egy démon vagyok, démoni családból származom, és hajlok az érzékkielégítés felé. Please I don't want any benediction that might hinder me in devotional service. Nem szeretnék semmilyen olyan áldást, ami akadályt jelent az odaadó szolgálatom útjában. So this was it's noteworthy. He's saying actually that if you perform devotional service, there's a prominent thing called lust within the heart of the conditioned soul. And if one's performing devotional service for the sake of getting some sense gratification in return, this is not uncommon. Szóval sokszor előfordul, hogy valaki odaadó szolgálatot végez, de azzal az anyagi vággyal, hogy érzékkielégítésben legyen része, mert hogy ugye a kéj egy feltételekhez kötött léleknek ott van a szívében, szóval ez nem egy ritka dolog. And Prahlad actually was told, prayed to the Lord that actually, if one wants material pleasure in reciprocation for devotional service, that's not even devotional service. És Prahlad Maharaj pedig kifejezi, vagy kijelenti, hogy amikor valaki valami anyagi eredményt vár az odaadó szolgálatáért cserébe, akkor igazából ezt nem lehet odaadó szolgálatnak nevezni. It's just business, as according to Prahlad Maharaj. Prahlad Maharaj azt mondja, hogy ez csak üzlet akkor. So, this continues throughout Prahlad Maharaj's prayers. Folytatjuk Prahlad Maharaj imáival. So there's another story I wanted to mention regarding how the Lord pleases his devotees. Van egy másik történet, amit szerettem volna veletek megosztani azzal kapcsolatban, hogy az Úr hogyan teszi elégedetté a baktáit. And it's a story about Srivas Pandit and Lord Chaitanya. Srivas Pandit és az Úr Chaitanyáról szól ez a történet.
And Lord Chaitanya, well, Srivas Pandit had heard that the king was sending soldiers to kill, to arrest the devotees. Srivas Pandit meghallotta, hogy a király katonákat küld azért, hogy letartóztassa a baktákat. And he was afraid, so he began to worship Lord Nṛsimha in his house. Azért, mert félt emiatt, félelem volt benne, elkezdte a házában imádni az Úr Nṛsimha Devet. But Lord Chaitanya, he was not at all afraid. He was walking freely and fearlessly through the streets, and the people were surprised to see him walking so freely and fearlessly. And they were saying, doesn't he know that the king is sending soldiers to arrest the devotees? De az Úr Chaitanya félelem nélkül sétált a város utcáin, és az emberek pedig összenéztek, hogy hát nem tudja ő, hogy a király katonákat küld, hogy a baktákat letartóztassák. And so Lord Chaitanya came to the house of Srivas Pandit while he was worshiping Lord Nṛsimha Dev. Az Úr Chaitanya meglátogatta Srivas Panditot a házában, amikor Srivas Pandit imádta az Úr Nṛsimha Devet. He couldn't take to see Srivas Pandit in such distress, so he banged on the door and he broke the door down and he roared and he came into the house of Srivas Pandit saying, I am he. És akkor az Úr Chaitanya nem tudta elviselni Srivas Panditnak a szenvedését vagy a félelmét, ezért oda ment a házához, bekopogott az ajtón, berontott az ajtón, és elkezdte felhangon mondani, hogy én vagyok ő. And Srivas Pandit was looking at the Lord, and then the Lord took the posture of a lion. Srivas Pandit akkor nézett az Úrra, és az Úr felvette egy oroszlánnak a testtartását. And he placed his hand on Srivas Pandit's head. És Srivas Pandit fejére helyezte a kezét. And Srivas Pandit's all his distress was relieved. És Srivas Panditnak minden félelme elpárolgott. So this is another example of how the Lord he cannot bear to see his devotees suffering. Ez egy másik példa arra, hogy az Úr hogyan nem tudja elviselni azt, amikor látja, hogy a baktái szenvednek. And he is very much pleased his pleasure is to please them. És az ő boldogsága az, amikor a baktáit elégedetté tudja tenni. Mm-hmm. And then, so when Prahlad Maharaj was offered the benedictions by Lord Nṛsimha Dev, he declined. He prayed that he made all these prayers saying that he wished only to be a pure devotee. He only wished to make progress in spiritual life. Amikor az Úr Nṛsimha Dev áldást ajánlott Prahlad Maharajnak, akkor Prahlad Maharaj ezt az áldást, vagy ezeket az áldásokat visszautasította, és egyetlen dologért imádkozott, hogy tiszta bakta tudjon lenni. He only wished to make advancement. Csak azért imádkozott, hogy tudjon fejlődni az odaadó szolgálatban. But then he also prayed that his father be delivered. De azért is imádkozott, hogy az apukája felszabaduljon. He didn't want anything for himself, but he wished that he prayed for benedictions for somebody else. Saját maga számára nem kért semmit, de viszont valaki más számára pedig kért áldást. And that's also exhibited when Lord Chaitanya manifested his pastime of ecstasy of 21 hours. Ez szintén megnyilvánult, amikor az Úr Chaitanyának volt a 21 órás extázisa, amit megnyilvánított. The devotees were all coming forward one by one, and they weren't asking for
and the Lord told them, ask for a benediction. Whatever you would like, I will give you. És akkor a bakták egyesével az Úr elé járultak, és akkor ő mondta nekik, hogy akkor kérjetek valami áldást. Mindegyiküknek mondta, hogy kérjél áldást. But all of them, they weren't asking for any benediction for themselves. And they would ask, my brother is a drunkard. Would you please benedict him so that he can become a devotee? De egyikük sem kért áldást saját maga számára, hanem olyan áldásokat kértek például, hogy a bátyám egy iszákos, és hogy tudnál le rajta segíteni, hogy felszabadítanád őt. One would come and say, my family is demoniac. They don't want devotional service. Could you please make them devotees? Egy másik bakta pedig mondta, hogy az egész családom démonikus, nem akarják elfogadni az odaadó szolgálatot. Rá tudnád-e őket venni arra, hogy gyakorolják az odaadó szolgálatot? So this is the devotee. He doesn't want benediction for himself, but he would like to get benedictions. He will pray to the Lord to benedict others. Ilyen egy bakta, hogy saját maga számára nem akar semmilyen áldást, viszont szeretne másokat áldásba részesíteni. So in conclusion, I would just want to wrap it up by again stating the theme of what I've been trying to say today. És most összefoglalásként akkor csak így szeretném összefoglalni azt a témát, amiről beszéltem a mai lecke alkalmával. And that is that Krishna, Lord Nrsimha, he's very much inclined to those engaged in devotional service. És ez pedig az, hogy az Úr Nṛsimha Dév nagyon vonzódik azokhoz a személyekhez, akik odaadó szolgálatot végeznek. And he gets great pleasure in helping a serious devotees in their devotional life. És az Úr nagyon nagy örömet merít abból, hogyha egy őszinte baktáját tudja segíteni az ő odaadó szolgálatában. And the one thing that I always remember from hearing Niranjana Swami's lectures about Lord Nrsimha Dev is that and the one line that struck me the most was that the Lord Nrsimha Dev will never fail to protect his devotee. És amikor Niranjana Swami Maharajnak a leckét hallgatom, akkor egy dolog mindig úgy megmarad bennem, amiről beszél, ami pedig nem más, hogy az Úr Nṛsimha Dév sosem fogja cserben hagyni a baktáját, sosem fogja őt védelem nélkül hagyni. And that's because Lord Nrsimha Dev is omnipotent. Lord Nrsimha Dev never fails. Lord Nrsimha Dev takes pleasure in protecting his devotees. Az Úr Nṛsimha Dév akkor sosem mulaszt, és mindig elégedettséget merít abból, amikor meg tudja védelmezni a baktáit. Of course, we're not only talking about bodily protection. Persze itt nem csak a testi védelemről van szó. We're talking about protection in our spiritual life. Hanem itt a lelki életnek a védelméről van szó. Protection from Maya, protection from ignorance. Védelem májától, védelem a tudatlanság ellen. Protection from lust. A kély ellen való védelem. We always pray that Lord Nrsimha Dev rip away all the anarthas within our hearts. Szoktunk imádkozni, hogy az Úr Nṛsimha Dév bárcsak gyökerestül kitépni az anartákat a szívünkből. So this is why Lord Nrsimha Dev how he will protect us. Szóval ez a módja annak, ahogy az Úr Nṛsimha Dév megvédelmez bennünket. He will clean our hearts. Megtisztítja a szívünket. And the other point is that the Lord appears, as I've said over and over, that he appears to prove true the words of his devotees.
És a másik dolog, amit már többször említettem, hogy az Úr azért jelenik meg, hogy igazolja vagy beteljesítse a baktáinak az ígéretét vagy szavát. He proved Brahma's words true, he proved Narada's words true, he proved Prahlad's words true, he proved Bhishma's words true. Szóval ott volt az Úr Brahma, az ő szavait igazzá tette, akkor ott volt Prahlad Maharaj, ott volt Bhishma Dev, Narada Muni, ugye mindannyiuknak a szavát igazzá tette a tetteivel. Over and over he did this. Újra és újra megtette. And it takes some faith to understand that the Lord's pleasure comes from serving his devotees. Mert az Úrnak a boldogsága abból fakad, amikor tudja szolgálni a baktáit. And actually, Prabhupada once said that we don't want to be equal to God, we want to be greater than God. És akkor Prabhupád egyszer mondta, hogy nem akarunk egyenlőek lenni Istennel, hanem nagyobbak akarunk lenni, mint Isten. The impersonalist, he wants to merge into the existence of God. Az impersonalista bele akar olvadni Istennek a létezésébe. But a devotee, Krishna becomes the servant of his devotee. De valójában egy bakta esetében Krishna a bakta szolgájává válik. His purpose is to please his devotees. És az Úrnak a szándéka és a célja elégedetté tenni a baktáit. And this is why Lord Nṛsimha appeared, and it's when Lord Nṛsimha appeared to please Prahlad. És ezért jelent meg az Úr Nṛsimha Dev, hogy elégedetté tegye Prahládot. When the Lord personally appears, it's because of his devotee. The reason he's appearing is to please his devotees. Szóval amikor az Úr személyesen megjelenik, annak az az egy oka van, hogy elégedetté akarja tenni a baktáját. Okay. Thank you very much for listening. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. I hope that you can get something from it. Bízom benne, We have a couple minutes if anyone has a question. Bízom benne, hogy akkor volt valamilyen dolog a számotokra, amit magatokkal tudtok vinni, és hogyha van kérdés, akkor van még pár percünk. No questions? That's a good point. Yes, He would say it in Hungarian also. Okay. Kérlek, mondd el magyarul. Ugye volt arról szó, hogy az Úr akkor azért jelenik meg, az a megjelenésének az egyetlen oka, hogy elégedetté tegye a baktáit, de azt is olvashatjuk, vagy arról is hallhatunk, hogy amikor az Úr eljön az anyagi világba, annak az is egy célja, hogy akkor ő szeretne egy jót harcolni, mert ugye a lelki világban nem lehet. És hogy ez egy ilyen személyes vágynak tűnik, akkor ez a kettő, ez hogy van együtt? So you could say that, but who did the Lord fight with? De mégis akkor ugye kivel harcol az Úr? He fought with Hiranyakashipuval harcolt, who was none other than Jai. aki nem volt más, mint Jai. So he fought. The Lord likes to fight, yes. Igen, az Úr szeret harcolni, But he cannot fight with somebody in Vaikuntha. de Vajkuntán nem lehet csak valakivel leállni harcolni. Actually, he arranged for Jai and Vijay Szóval ő rendezte el ezt a Jai-Vijay dolgot. to be cursed.
hogy meg legyenek átkozva. That way he had someone to fight with. Ilyen módon akkor volt kivel harcolnia. Does that answer your question? Ez válasz volt a kérdésedre? So the Lord's desire. Yeah, well, the Lord has desires too. I mean, he desires to fight, but he also desires to please his devotees. Szóval az Úrban ott lehet a vágy, hogy harcoljon, de ott van benne az a vágy, hogy elégedetté tegye a baktáját. The Lord is unlimited. He has unlimited pastimes. He has, he enjoys. That's all he does. He enjoys. Szóval az Úrnak végtelen keftelései vannak, ő határtalan, akkor vannak ezek a keftelései, mikor ő is élvez. But even in fighting, the devotee is involved. He takes birth as a demon. De még amikor az Úr harcol, akkor is egy bakta. Part of a demon, but actually he's a devotee. Szóval amikor az Úr harcol, még akkor is egy bakta jelenik meg, akivel harcol az Úr, aki igazából nem egy démon, hanem egy bakta. But the point is, the Lord is unlimited, so he has nothing to do. But what does he do? He does what pleases him, and it pleases him to fight. Szóval az Úrnak nincsen semmi dolga, azon kívül, hogy olyan dolgot csinál, amit szeret, és mit szeret, hogy például harcol. It's his devotee that he's fighting with. All the Lord's pleasure pastimes are performed with the devotees. Az Úrnak minden ilyen keftelése a baktáival együtt valósul meg. Ők vesznek benne részt. He doesn't, he lived at the house of the Pandavas, and he didn't live in the house of, the atheists. Ő a pándaváknak a házában lakott, nem valami ateistáknak a házában. His devotee is always involved. Actually, that's the last point I wrote down when I was studying. Igazából ez az utolsó gondolat, amit lejegyeztem magamnak, amiről szerettem volna még beszélni. That he personally got involved in this situation. It's because of Prahlad, the Lord Nrsimha and the other devotees. Szóval a baktái miatt vonódott be személyesen az Úr, és akkor Prahlad Maharaj miatt jött el Nrsimha Dev. Thank you. Köszönöm. Somebody else? Valaki más? Hogy végződött a court case you were talking about in the beginning? Oh, the court case. Hogy végződött a tárgyalás, az esküdtszék akkor végül hogy döntött? The court case, that dragged on. It was very, very, very long. It was and the devotees, they had to pay for the lawyer's fees. És az egész hosszú ideig tartott ez az ügy, és a baktáknak kellett kifizetni az ügyvédi költségeket. I don't know if you're aware of I don't know if it's like that here, but in America, the lawyers charge like $300 an hour. Nem tudom, hogy itt Magyarországon hogy van, de Amerikában $300 kérnek az ügyvédek óránként. And then in 1 hour they might write one paragraph, or do 5 minutes of, they're known as being pretty shady, you might say. They're shady, the lawyers in America. Szóval Amerikában lehet mondani, hogy az ügyvédek elég lehúzósak. Szóval úgy lehet, hogy akkor 1 óra alatt írnak egy bekezdést, vagy mondanak egy mondatot, de hogy nagyon sokat kérnek érte. They get paid a lot too. Nagyon sokat kapnak, sok fizetést kapnak. After 10 years, this case was still going on. So the devotees already paid hundreds of thousands of dollars in legal fees.
Szóval több mint 10 évig tartott ez az ügy, és a bakták már több százezer dollárnyi ügyvédi költséget, vagy tárgyalási költséget kellett, hogy And kifizessenek. there was no end in sight. So finally, one devotee came from Austria. His name was Sadhu Sangananda. I don't know if you know him, but he was a Austrian devotee. He was president in Vienna, and he came to Boston to be the president. This is in the 90s. És akkor végül az történt, hogy Ausztriából jött egy bakta, aki az osztrák templomnak volt a vezetője, de akkor azért jött, hogy akkor Bostonnak legyen a templom prezidentje. So this is at least 20 years later, because the case started in 77. It was about 20 years later, the case was finally settled because this intelligent devotee came from Austria and became the president in Boston, and he settled the case. He didn't challenge. He says, "Okay, let's settle it. Let's get out of court. The two sides get together and agree on an amount that will satisfy everybody." És akkor, vagy 20 év eltelt, és akkor jött ez a bakta Ausztriából, és akkor mondta, hogy hagyjuk el a tárgyalótermet, mert nem tudunk dűlőre jutni, akkor üljünk le, és beszéljük meg, és akkor egyezünk meg egy olyan összegbe, ami mindenkinek megfelel. And it was more than $1 million they settled on. But they paid this girl and her mother more than $1 million. The temple did. És hát több mint $1 millió összeget fizettek ennek a lánynak és az anyukájának. Just to finalize the case. Csak azért, hogy le tudják zárni ezt az ügyet. Because it was just dragged on too long. Mert már csak túl hosszú ideje húzódott. So it did finally get settled. At first it was thrown out because religion cannot go on trial in America. Először ez egész ügy vissza volt utasítva, mert vallásokat nem lehet bíróság elé hozni. But then the complainants, the daughter and her mother, kept what they call is what do they call it when they they wanted they filed a motion for a retrial or something like that. They appealed it. That's it. That's the word. They appealed the verdict that the case should be thrown out. They appealed it, and it kept coming back to court. De ugye Amerikában akkor így vallásokat nem lehet így bíróság elé hozni, de akkor, amikor először így vissza volt utasítva az egész ügy, akkor a felperes, ugye ez a lány meg az anyukája, akkor valahogy így folyamatosan így visszahozták az ügyet mégis a bíróságra. And that way it dragged on for so long. És akkor nagyon hosszú időn keresztül húzódott. Okay. Anything else? Valami más? I would like to ask you if you could share some personal stories about Srila Prabhupada. Well, I have one I like to tell. Van egy, amit szeretek mondani. It was a very important part of my life. Egy nagyon fontos fejezete volt az életemnek. When I got initiated in 1974, but I got initiated by letter. Amikor 1974-ben avatást kaptam, akkor levélen keresztül kaptam avatást. And I never got to see Srila Prabhupada for a few years before I had lived in the temple 2 years before I was able to get a chance to see him. Akkor már 2 éve laktam a templomban, amikor végül lehetőségem adódott arra, hogy találkozzak vele személyesen, vagy lássam őt. And I saw him in Philadelphia. We traveled to the Boston devotees traveled to Philadelphia for the Vraja-dhama. A bostoni bakták elutaztak Philadelphiába a Vraja-dhama ünnepségre. That was 1975. 1975-ben volt.
Srila Prabhupada came to the Philadelphia Rath-yatra in 1975. So all the Boston devotees piled into the truck, the vans, and drove to the Rath-yatra. Srila Prabhupada 1975-ben eljött Philadelphiába a Rath-yatra fesztiválra, és akkor így a bostoni bakták mindannyian beültek a mikrobuszokba, és akkor elmentünk Philadelphiába. And Prabhupada was staying across the street from the temple. Srila Prabhupada az utcában a templommal szemközt szállt meg, And we knew it became nighttime, and somehow or other I got recruited to help in the kitchen all night long, cooking the feast. és hát így ugye besötétedett, vagy este volt, és valahogy így megkértek arra, hogy vegyek részt a konyhai szolgálatokba, egész éjszaka főztünk, mert készültünk a másnapi feastre. I don't know why I agreed now. I wish I hadn't agreed, but I did agree. I agreed to stay up all night cooking in the kitchen. És akkor valahogy nem is tudom, hogy miért vállaltam ezt el, hogy egész éjszaka fönnmaradjak, már hogyha most kéne döntenem, akkor lehet, hogy nemet mondanék, de a lényeg, hogy fönnmaradtunk egész éjszaka, és főztünk a konyhában. But from that kitchen we would go outside every few minutes and we could see where Prabhupada's window was. De akkor így a konyhából ki tudtunk menni így néhány percenként, és láttuk Prabhupádnak az ablakát. And I'm thinking, I'm cooking all night, I'm going to please Prabhupada, and the secret of spiritual advancement is in pleasing the spiritual master. És akkor gondolkoztam ezen, hogy egész éjszaka főzök, ezzel elégedetté fogom tenni Srila Prabhupádot, és a lelki életnek a sikerének a titka az a lelki tanítómester elégedettsége. I've never seen Srila Prabhupada yet, and I'm going to see him tomorrow morning. És gondoltam, hogy soha nem láttam még életemben Srila Prabhupádot, és holnap reggel fogom látni. When he comes down for his morning walk, amikor majd lejön a reggeli sétájára. They would bring him, he would come down for his morning walk, but they would drive him to a park so that he could walk in a nice area. Ugye lesétált, vagy lejött az épületből, amikor ment a reggeli sétájára, de autóval elvitték egy szép parkba, hogy egy megfelelő környezetben tudjon sétálni. So, morning came, and I was finished in the kitchen. I didn't sleep at all. I started chanting my japa. Jött a reggel, egész éjszaka a konyhába voltunk, egy szemernyit sem aludtam, elkezdtem japázni. Waiting for Prabhupada to come down. Vártam azt, hogy Prabhupada lejöjjön. But somehow or other, they got him into the car really fast, or they snuck him in or something, and the car, I didn't get to see him leave in the car to go on his morning walk. De valahogy nagyon gyorsan történtek a dolgok, és nagyon pillanatok alatt beült az autóba, és nem volt lehetőségem látni őt. But I was told that he went already on his morning walk. De azt mondták nekem, hogy már elment a reggeli sétájára. So I said, okay, great. I'll just stand right here and chant my rounds until that car comes back. És akkor gondoltam, jó, semmi baj, itt fogok állni, mint egy szöveg, egészen addig, amíg vissza nem jön Prabhupada ezzel az autóval a reggeli sétájáról. Here I am, I haven't slept all night long. I think I must have taken a shower, but I hadn't slept all night long. I was chanting my japa, and I had bare feet on the street. És akkor hát ott álltam. Waiting for Prabhupada to come back from his morning walk in the car. I knew the car was going to pull up to let him out in front of his house. És akkor ott álltam, úgyhogy egész éjszaka nem aludtam szemernyit se. Valószínűleg már letusoltam ott, de hogy más meg úgy nagyon nem volt, és akkor ott álltam mezitláb az utcán, és akkor vártam azt, hogy Srila Prabhupada akkor megjöjjön az autóval. So, sure enough, I could see the car coming down. It was still, he was going to be given Bhagavatam class, so he came back from his morning walk about 7:30, and I saw the car coming, slowing down. És akkor láttam az autót, ahogy jön visszafelé, éppen lelassítottak. But I thought, I picked my waiting place in the wrong place, and the car was driving past me slowly. És valahogy a várakozási helyemet rosszul választottam meg, és akkor az autó úgy elhaladt előttem. I started running next to the car. Elkezdtem így szaladni az autó mellett. No one else was around. It was just me and the car. And I looked in the car.
Senki nem volt ott rajtam kívül, meg az autón kívül, és akkor így futottam az autó mellett, és így benéztem az autón. I looked in the car, and wouldn't you know it, Srila Prabhupada was in the back seat on the side of the car, and he was looking out the window, and his face was about this far away from mine. És He akkor, was looking out the window, and I was looking in at him, and our faces were just this far apart. és akkor itt szaladtam az autó mellett, úgy nem volt senki rajtunk kívül, és amikor itt szaladtam, akkor úgy néztem befelé, és ilyen közel voltam It was just Prabhupádtól, mert Prabhupád megnézett ki rám az autóból. It was just like seeing God, you know. It was like, wow. Olyan érzés volt, mint hogyha Istent It's láttam just volna. like, you know, it was an unreal experience. It's like seeing the Supreme Lord Himself. Olyan élmény volt, mint az legfelsőbb Urat személyesen látni. Of course, I immediately fell down on the ground and offered my obeisances. And Prabhupada, I don't even think went in his house. From the car, he walked into the temple room and gave the class. És persze ajánlottam a hódolatomat, ott leborultam, és Prabhupád ugye nem az apartmanjába ment vissza, hanem ment a templomba leckét tartani. But the good thing about it was that I knew, because I had worked in the kitchen all night, I knew there was a back entrance to the temple room, because there was so crowded at that point that you couldn't get into the temple room. There was hundreds of guests around the temple, and they all crowded into the temple room. So the temple room was packed, and no one could get in. But I knew that a back entrance to the temple room through the kitchen, and I was able to get into the temple room for the lecture. Az volt a szerencsém, hogy ugye egész éjszaka a konyhán szolgáltam, és tudtam azt, hogy van egy bejárat a templomszobába a konyhán keresztül, mert a templomszoba már tele volt emberekkel, rengeteg vendég volt, senki sem tudott már beférni, de én meg tudtam, hogy akkor van egy ilyen hátsó ajtó, és akkor be tudtam jutni a leckére. Prabhupada, people were standing outside listening to the lecture through the windows. Voltak emberek, akik kint álltak, és az ablakon keresztül nézték a leckét. People were in the hallway, and someone shut the door, and Prabhupada told them, no, don't shut the door. These people are trying to hear the lecture. He told them to open the door to the hallway. Ugye volt a folyosó, és volt, valaki becsukta az ajtót, akkor Prabhupád mondta, hogy nyissátok ki az ajtót, mert ott vannak még mások, akik akarják hallani a leckét. Anyway, Srila Prabhupada was everyone else. Anyone that tells you the first time they saw Srila Prabhupada has similar experience. Srila Prabhupád nagyon csodálatos volt, hogyha bárkivel beszélsz, aki elmeséli, hogy milyen volt az első találkozása Prabhupáddal, akkor hasonló élményekről fog beszámolni. Anyway, thank you very much for listening. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. I'm glad to have your association. Köszönöm a társaságotokat. Srila Prabhupada ki. Jai. Śrī Nṛsimha Caturdaśī ki. Jai. Ladvam Shri Prabhu ki jai.